Arra kérném képviselőtársaimat, hogy a homokozóban ne dobálják annyira a lapátokat, és beszéljünk arról egy kicsit, ami itt van. De azért elhangzottak itt nagyon súlyos dolgok. Tehát, hogyha a Tobin adó európai bevezetéséről vagy annak szándékáról beszélünk, akkor érdemes lenne szint vallani a Fidesz-KDNP-nek is a tekintetben, hogy támogatja ezt az adófajtát, egyáltalán spekulánsok elleni küzdelmet, mert az, amit itt elénk rakott, ez nem a spekulánsokról szól, ez nem Tobin adó, ennek köze nincsen ahhoz. Ez egy nagyon érdekes és beszédes önök általi megfogalmazás szerint egy önök adófilozófiája alapján egy adózók között szélesíteni, széles adózói réteget összehozni kívánt tervezet és előterjesztés, amivel egy baj van, hogy önök a magyar állampolgárokat egy minél szélesebb bázison próbálják adóztatni, ugyanakkor kihagynak a közteherviselésből olyan köröket, mint például a multinacionális vállalatok. És e tekintetben nem kiabálhatnak az MSZP-re sem, akik egyébként csúcsra járatták a multik elkényeztetését és behívását Magyarországra, önök ugyanezt folytatják. Azért mondhatom ezt, mert ezt a terhet, ami előttünk van, kiválthatták volna azzal, hogyha megfogják a multinacionális intézmények által évente kivitt 4500 milliárd forintot Magyarországról, ez az adózatlanul kivitt összeg, ennyit visznek ki a multik, mondjuk az informatikai rendszer bérlésére, mondjuk a gyártási technológia kölcsönvételére, mert önök nem szabtak ennek törvényi felső összeghatárt. Az MSZP kormányzat sem szabott ennek felső összeghatárt, de 22 év után talán el kéne jutni oda, hogyha közteherviselésről beszélünk, akkor ne csak a magyar állampolgárok fizessenek többet és többet, hanem a közteherviselés legyen értendő a Magyarországot egyébként kiváló vadászterületként kezelő és gyarmatként kezelő multinacionális intézményekre is. Azt pedig megkérném fideszes képviselőtársamtól, hogy ne mondjon már olyat, hogy a pénzintézetek fogják fizetni ezt az adófajtát, és önmagát hozza kellemetlen helyzetbe. Az önök minisztere már bebukott ezzel a kijelentéssel,